Tisztelt rektor úr, kedves vendégeink, tisztelt tanáraink! Immár második alkalommal ért engem az a megtisztelő feladat, hogy az ünnep perceihez én magam is hozzájárulhatok valamennyiünk nevében. 2009-ben a protokoll szakértő és rendezvényszervezők nevében, most pedig szóvivő, kommunikációs vezetőként köszönhetek el valamennyiünk nevében, főiskolánktól, tanárainktól. Nagy ünnep számunkra ez a mai nap. Nem csak azért, mert hosszas munka eredményét foghatjuk a kezünkben, hanem azért is, mert a kapott tudás birtokában élhetünk ettől a perctől fogva. 12 szakon 124 hallgató vehette át diplomáját, melyet a Budapesti Kommunikációs és Üzleti Főiskolán szerzett. Valamennyi szak fontos kulcsszava a felsőoktatási intézmény nevében is benne rejlik, ez pedig a kommunikáció. Úgy érzem, valamennyiünk nevében mondhatom, hogy nagy hatalom. Megemlítenék 3 dolgot, amelyet a mai napon már hallhattunk, és amely az életben soha nem tér vissza. Az eltelt időt, a kilőtt nyilat és a kimondott szavakat. Igen, a szavaknak súlya van, felelősséggel kell bánni velük, mert önálló életre kelnek. A főiskola ezt a tudást adta meg nekünk, hogy tudjunk bánni a szavakkal, mondatokkal, akár szóvivőként, akár újságíróként, szerkesztőként, marketing szakemberként, protokollosként vagy menedzserként. A kommunikáció az emberiség egyik legfontosabb eszköze volt, és az is marad mindig. Érvelünk, vitázunk, beszélgetünk, csevegünk nap mint nap. Lám, ezekből a szavakból is kitűnik, hogy a magyar nyelv milyen csodálatos eszköztárral rendelkezik, hogy elmondhassuk egymás számára legfontosabb gondolatainkat. Újságot olvasunk, tévét nézünk, böngészünk az internetet, és sajnos egyre kevesebbet beszélgetünk. Ez a tudás, amit itt kaptunk, egymástól is tanulva, és amiről a sikeres államvizsgák után diplománk van, arra jogosít fel bennünket innentől fogva, hogy beszéljünk. Úgy beszéljünk sallangok nélkül, közérthetően, hogy azt mindenki megértse, mert ez valamennyiünk szakmájában benne van, és ez a feladatunk is, amivel élnünk kell. Érdemes feladatként tekinteni az életeseményekre, önbizalmat nyerni, kitartóan küzdeni, és ha úgy adódik, alkalmanként újra tervezni. Persze az út az göröngyös, nem árt némi kitartás. Azt gondolom, hogy nem szabad feladnunk soha, mert lehet, hogy lőttek már néhány gólt nekünk az életben, de nem adtuk föl. Szembe mentünk a feladatokkal, és azt mindig meg tudtuk oldani. Azután jöhetnek a komolyabb problémák, a kudarcok és a kátyuk. Erre itt egy kis mai metafora. Az ember téved, az ember megbotlik és elesik. Errefelé jövet olyan jó volt, hogy a GPS mondta, hogy menjek jobbra, aztán mentem balra. És nem azzal kezdte a kis elektromos szerkentyű, hogy jaj Gábor, milyen vagy, nem megmondtam merre menj, és ha nem figyelsz, akkor befejezem veled a kommunikációt. Nem. Azt mondta, hogy újra tervezés. Igen, mi is újra terveztünk, és újra tervezünk. Mert mindent ki lehet mondani, csak nem mindegy, hogy miként és hogy hogyan. A jót, a rosszat, a szomorút, a vidámat, és mindent, amit a napi életünkben átélünk. Én búcsúzóul most a jót és a vidámat mondom. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, ti itt velem együtt, a BKF nagy családjának ifjú diplomásai vagytok.
Éljünk vele, és éljünk egymás ismerettségével is. Gondosan véssük be egymás telefonszámait a telefonjainkba, és ne engedjük kihunyni az összetartozás érzését magunkban. Tisztelt rektor úr, kedves tanáraink, mindannyiunk nevében mindent megköszönök, munkájukhoz további sikereket és szorgalmas hallgatókat kívánok. Nekünk, nektek pedig sikeres, kitűnő életutakat, célokat, jövőképet és minden jót. Köszönöm a figyelmet! Célegyenesbe érkeztünk.